Kommunikáció. A kommunikáció nagyon fontos képesség. A mindennapi életben. Segít elmondani a gondolatainkat. És az érzéseinket, és segít megérteni másokat. A jó kommunikáció erősíti a kapcsolatot. A családdal és a barátokkal. Ha érthetően beszélünk és figyelmesen hallgatunk. Több lesz a bizalom. A kommunikáció nem csak beszéd. Fontos a figyelmes hallgatás. A testbeszéd és a magabiztosság is. Az iskolában vagy a munkahelyen. A jó kommunikáció segít. A csapatmunkában és a sikerben. A fejlődéshez gyakoroljuk a beszédet. A hallgatást, az olvasást és az írást minden nap. A jó kommunikációval az élet könnyebb és boldogabb lesz. Kommunikáció. A kommunikáció nagyon fontos képesség. A mindennapi életben. Segít elmondani a gondolatainkat. És az érzéseinket, és segít megérteni másokat. A jó kommunikáció erősíti a kapcsolatot. A családdal és a barátokkal. Ha érthetően beszélünk és figyelmesen hallgatunk. Több lesz a bizalom. A kommunikáció nem csak beszéd. Fontos a figyelmes hallgatás. A testbeszéd és a magabiztosság is. Az iskolában vagy a munkahelyen. A jó kommunikáció segít. A csapatmunkában és a sikerben. A fejlődéshez gyakoroljuk a beszédet. A hallgatást, az olvasást és az írást minden nap. A jó kommunikációval az élet könnyebb és boldogabb lesz.